Marosvásárhelyi lázadás és tanácsvita 1672-1673. Összefoglaló és elemzés. Első a konfliktus gyökerei. A város népének fő panaszai a tanács és a bíró, Szőcs Zsigmond ellen. A nép pontokba foglalt kéréseit a tanács elutasította. A tanács tagjai, például Lengyel Márton, András Deák és a bíró elitista módon kormányoztak, a nép érdekeit figyelmen kívül hagyva. Csapai István Deák, a tanács tagja, átállt a nép oldalára, ami felerősítette a lázadást. Második a fejedelem, első Apafi Mihály beavatkozása. A fejedelem komissziót küld, Bethlen János, Dacó János, a segesvári királybíró, de a tárgyalások eredménytelenek. A nép és a tanács fegyveres csoportokkal 50-120 lovassal áll szemben, a feszültség fokozódik. A fejedelem haragja ellenére a nép nem hajlandó engedni, és új tanácsot választ. Harmadik az új tanács kialakulása, 1673. január. Január 7-én a nép Bakszay Gáspár Jánost választja főbírónak, és új tanácsot alkot, például Moldvai Márton, Varga János. A régi tanács tagjait, például Szürteit, Veres Jánost, Csapai Istvánt kizárják. Az András Deák ügy, a nép ellenére notáriussá nevezik ki, újabb zavargáshoz vezet, a nép erőszakkal elűzi őt. Negyedik a békekötés, 1673. június. Június 13-án a két fél megegyezik a következő feltételek mellett. Első múlt elfelejtése, senki ne idézze fel a korábbi konfliktusokat. Második törvények betartása, a nemesország törvényeit és a városi rendeleteket mindkét fél köteles tiszteletben tartani. Harmadik pénzügyek átvilágítása, a tanács köteles számot adni a városi vagyon kezeléséről. Negyedik büntetések a zavargókért. Tanácsbeli lázadó, 24 forint bírság. Polgárlázadó, 12 forint bírság vagy tömlöc. Súlyos lázadás, 100 aranybüntetés vagy halál. Ötödik dokumentumok megsemmisítése, a korábbi vádak írásos nyomait elégetik, hogy ne legyenek újabb konfliktusok forrásai. Ötödik következmények. A nép győzelmet arat. A régi elit, például Szőcs Zsigmond, András Deák veszít hatalmából, az új tanács népközelibb lesz. A fejedelem tekintélye meggyengül, mert képtelen volt végrehajtani akaratát. A városi önkormányzat reformja, földosztás, pénzügyi ellenőrzés megkezdődik, de a feszültségek továbbra is fennmaradnak. Történelmi jelentőség. Ez az eset jól példázza a 17. századi erdélyi városok belső harcait, ahol a polgárok hajlandóak voltak fegyverrel fellázadni az igazságtalan kormányzás ellen. A fejedelmi hatalom gyakran tehetetlen volt a helyi konfliktusok megoldásában. A városi elit és a nép közötti megosztottság gyakori volt, főleg gazdasági és jogi kérdésekben. A marosvásárhelyi lázadás hasonlít más korabeli városi felkelésekhez, például Kolozsvár 1697-es lázadása, ahol a polgárok a hagyományos elit uralma ellen harcoltak. A most következőkben a kor kronikásai által leírt eredeti szöveget olvasom fel nektek. A kísérő utcaképek a mai Marosvásárhelyt illusztrálják. Ebben az 1672-es esztendőben ez a marosvásárhelyi községpártot üte a bíró, tanácsok és polgárok ellen. Sok kívánságokat punktumokba tettenek fel, amelyeket kívántak a tanácstól, mely szerint mindenik kívánságoknak nem engedtek, és meg nem adták. Emiatt a fejedelem ő nagyságát megkeresték, és a direktortól deákokat kérvén, az egész város lakosait azok által megeskedték, hogy ki mit tud vallani a bíróra, polgárokra és az egész tanácsra. Ekkor pedig bíró volt Szőcs Zsigmond úr, polgárok voltak Lengyel Márton, András Deák, ki egyszer s mind notárius volt, Kercsedi Péter, és Váradi Lakatos Pál, ifjú polgárok Szőcs Dávid és Kerekes Szőcs Péter. Bíróság viselt ember volt Bakszay Csiszár János. Első tanácsbeli emberek, Nyerges György, Brassai Csiszár György, Ötvös Lakatos Márton, Csapai István Deák.
De Csapai István deák a tanácsot elárulta, és a város népéhez állott. A többi, úgy mint bírák, polgárok és az egész tanács közönségesen 25-ön voltak. Radnóton lévén a fejedelem kommissiót küldött, hogy az egész tanács menjen alá, s a város népe közül is annyian menjenek alá. Midőn mind a két részről alámentek, ott a palotán szemben lévén egymással igen sokat litigálódtak. De semmi dolog végbe nem mehetett, mivel sok időt foglalt volna be az a terhes dolog, hanem a fejedelem hazaküldötte mindőket oly véggel, hogy bizonyos kommissarius urakat bocsát be ő nagysága azon dolognak eligazítására, ez jelenvaló esztendőben megesendő december 10-én. Ezen terminusra el is jövének az urak, úgy mint tekintetes nagyságos Bethlen János úr, Dacó János úr és a segesvári királybíró, kiknek is elejékben kimenvén a tanács azokkal az emberséges emberekkel, akik hívségekben megmaradtak a tanáccsal. Együtt voltának 50 lovas, a város népe pedig volt külön 120. Lovas, gyalog is voltak annyian. Ilyen pompával kísérték be a városba. Mikor elmentek innen negyednap múlva, akkor is hasonló pompával kísérték ki a városból. Csapai István deák, Egyed István, Kovács István, ezek hárman tanácsolták a város népét. Midőn azért ezek a három kommissárius urak a határszélbe érkezvén a várost köszöntötték, protestált a város népe azon, hogy kommissariusoknak nem agnoskálják nagyságokat ő kegyelmeket, hanem megbékéltetőknek jönnek, nem bánják. Bejövén azért az urak szállottának a Kovács István házához, és ott diskuráltak. A tanács a városházánál volt, a város népe pedig volt a Csapai házánál. Akik pedig kötelességeik mellett kívántak megmaradni, azok imittamott, de kiváltképpen Kercsedi Szőcs Mihály házánál voltak. Száplikatíót adtak az uraknak azok, kik hazájukhoz és a tanácshoz hűségöket megtartották, hogy ők ne bestelenítessenek. Parancsolták azért az urak a városban minden rendbéli embernek tisztességek és fejők vesztése alatt, hogy senki egymást ne impediálja és ne bosszantsa, hanem kiki egymást tartsa becsületben. Ezzel elmentek az urak a városból. Mégis a község, amit feltett, csak ugyanazt akarta követni. Mely dologért megtalálta a tanács a fejedelmet és Bethlen János urat? Megharaguván a fejedelem, a kommissió által mindjárt hívatta Csapait, Szürteit és Veres Jánost. De mivel a tanácsból senki ott nem volt, az urakat addig járták, hogy elnyomták a fejedelmet. Ezek karácsony szombatján mentek le Fehérvárra. Annak utána a bírót is hívatta harmad magával a fejedelem. A tanács mind elmene, nem sok maradván itthon bennek, hanem csak aki nem mehetett valami nyavajája miatt. A város népe pedig estve késén gyüle össze a Moldvai Márton házához, és ott összeesküdtenek, és úgy elmenének. Oda jutván Fehérvárra, ott a palotán Bánfi Dénes és Teleki Mihály kit megpirongattak, kit leszidalmazának közülök, úgy jöttek haza, hogy itthon eligazítják, és megbékéllenek egymással. 1673. január 3. A tanács és a város népe is hazaérkezék Fehérvárról. Január 6. Az egész tanács a város népével együtt mind felgyülének a templomba. De a város népe kéri a tanácsot, hogy felmennének a várbeli tanácsházba. És felisméné a tanács, a város népe pedig a templomban marada és aznap estvig, követséget hordozván egymáshoz, kívánná a város népe, hogy elbúcsúzzék a tanács, és úgy választanának tiszteket és tanácsot is. De a tanács arra semmiképpen reá nem mehetett, hogy elbúcsúzzék. Azért elestvéledvén az idő, semmi dolog véghez nem mehete, csak a sok hiában való kiáltozást tölt el mind a két fél között. Január 7. Felgyülekezék a város népe a Borbély Balázs uram házához, a tanács pedig a városházához. Akik pedig nem voltak a tanács ellen, azok is feles számmal lévén, összegyűltek a Rozsnyai Lakatos János házához, és ott várták a dolog kimenetelét. A város népe azért követeket külde a tanácshoz mégis azért, hogy búcsúzzanak el a tisztségektől és a város népétől, de semmiképpen nem cselekedték, s el nem búcsúztak. A város népe azért választék főbírónak Bakszay Gáspár Jánost, öreg polgároknak a tanács közül Brassai Csiszár Györgyöt, Nyírő Szabó Mihályt, Nyírő Szabó Istvánt, a város népe közül választék Moldvai Mártont, Varga Jánost és Daniel Deákot.
Követeket külde a város népe a bíró után a tanácsba 2 nemes embert, úgy mint Köpeci Mihályt és Egyed Istvánt, kik által kihívatván a tanácsból Csiszár Jánost. Megizenték neki, hogy bírónak választották. A tanács behívatá Csiszár Jánost, megkérdezé, mi volna a dolog, és megbeszélé a tanácsnak, hogy őtet bírónak választották. Ezt megértvén a tanács, kényszeríték arra, hogy amely hittel megesküdt a tanácsnak, amellett maradjon meg. De más rendbeli követek érkezvén utána, Csiszár János csak felkele, és elméne a város népéhez, azt fogadván a tanácsnak, hogy ha nem hívják a tanácsot közikben, visszajön. A tanácsot is behívák. Ez meglévén, mint behívaták a város népe közé, és egyet sem hagyának ki közülök, és tanácsbeli embereket is válogatának újakat, és azon napon estve a bírót meg is eskedték erős hittel a város igazságának kiszolgáltatására. A tanácsba bevett új embereknek juramentumát, késő lévén az idő, máskorra halasztották. Diskurálván azért azon dolog felől, hogy amely dolgokkal a régi tanácsot vádolták, ekkor sokakat olyan vétekben élőket vettek be a mostani tanácsba. Egybegyűlvén azért, jobban megvizsgálván a tanácsbeli dolgokat, kihagyták a tanácsból szűrteit, Veres Jánost, Kis Imrét, András Kovácsot, Sinki Pált és Csapai István Deákot. Január 13. Felgyűlvén a tanács újabb diszkursusra, a feljebb megírt személyeket ugyancsak kihagyták a tanácsból. A többit pedig kihívatták, és kitöltötték a tanácsot közönségesen 48 személyre, és meg is esküdtették a város hűségére, de némelyek szabad akaratjuk szerint kibúcsúztak a tanácsból, úgy mint Nemes György Deák, Ceglédi Mihály és András Deák. De a bíró András Deákot akarván notariusságba beállítani, jól lehet a város népe megesküdt volt, hogy soha többé notárius nem lészen. Beülvén azért tisztibe és székibe, a város népe felzendüle, s a tanácsházra reáméné, s székiből ki akarák húzni, és nagy gyalázatjára felkelvén, kiméne a tanácsházból, és elméne ilyen szégyennel a maga házához. Annak utána egy bizonyos napon az egész tanácsot összehívatá a bíró a végre, hogy jó karba állítatnának minden dolgok. De összevesze az új tanács az ótanáccsal. Azon, hogy azt kívánná az új tanács, hogy 11 esztendőről való számot adjon az ótanács. De azok nem akarák. Kibomolván a tanácsháztól az új tanács, gyűle a Boros István házához, a város népének is a nagyját odagyűjtötték, és exaktorokat választattak, akik azt a számvitelt, melyet a bíró elé ad, megszámlálják és számba vegyék, s mindeneket igazán felírjanak. Április 17. A sok zenebona és háborúság után, midőn a határ kimérésére kimentek azok, akiket elválasztott a tanács a polgárok közül, úgy mint Brassai Csiszár Györgyöt, Nyírő Szabó Mihályt és Nyírő Szabó Istvánt, az új tanács közül Tarisznya Lakatos Györgyét és Boros Istvánt, több városi embereket is választának. Konkludál a penig a tanács, hogy a város népe közül is behívatnának a tanács közé a földek felosztásának végbenvitelére s jobb móddal való eligazítására. Voltak azért a város népéből behívva Szolymosi András Kovács, Kercsedi Szőcs Mihály, Szürtei György, Forrai Kádár György, Forrai Benedek és Komor István. Április 18. A földek felosztására kimenvén a tanács és az arra választott emberek, a bíró ott nem volt, hanem Nyerges György és Lengyel Márton, több tanácsbeliek is, de nem mind az egész tanács. Az alsóváros végén elkezdették osztani. Elsőbben a 2 lábföldön adtak elsőben a 3 forintos adójú embernek 10 ölet, a harmadfél forintosoknak 8 ölet, a 2 forintosúaknak 7 ölet, a 1,5 forintosúaknak 6 ölet. Azután második mérésben is adtak szerint, kinek mennyi illett. Azután egy-egy nyilat a régi szokás szerint az 1 forintos adójú embereknek és a feljebb adózóknak is. Május 25. Vonták fel az újabbik harangot a toronyba, melyet Balogh László úr hagyott volt a reformata eklésiának még anno 1659, és Kovács Szabó Ferencnél hagyott volt 600 forintot azon harangnak nagyobban való megcsináltatására. Június 13. A város népe egybegyűle a Horváth Szabó János házához, a tanács pedig a város házához a végre, hogy megbékéljenek egymás közt, azok is, kik nem voltak a város népével egy akaraton,
Oda hívattatok, hogy a békességet együtt munkálódják. El is mentek ilyen kondícióval, hogy a békességben munkálódnak, de másképpen velek meg nem egyeznek, és magukat belé nem elegyítik. Válogatának azért mintegy 12 számból álló embert azok közül, hogy jobban végbe mehessen a békesség. Az új tanács is ezekkel együtt volt a hátulsó tanácsházban, amikor is a békesség így mene végben a puntumok szerint. Első minden eddig fennforgott, megesett és megtett dolgok feledékenységbe menjenek. E mai naptól fogva senki többé ezeket ne urgeálja. Második a konstitúciókban és puntumokban, valamelyek az Isten törvényével és a nemes ország törvényével nem ellenkeznek, mindazokat tartsák meg, s azok szerint éljenek minden rendek. Harmadik a legatumokról tartozzék a tanács mind számot adni, egyebekről ne tartozzanak számotedással. Negyedik minden ember egymást megbecsülje, a fennforgott és meglett dolgokat senki fel ne hányja. Ha tanácsbeli emberlészen engedetlen, 24 forint büntetésen konvincáltassék. Ha város népe közül való leszen, 12 forintig büntetődjék, ha annyi érő jószága nem találtatik, megfogassék s a tömlőzbe vettessék. Ötödik valaki ilyen rebelliót csinál, vagy a tanács, vagy a város népe közül, 100 aranyforinton konvincáltassék, ha kinek annyi érő jószága nem lenne, meghalljon érette. Hatodik akármelyik félnek valami néddel nevezendő relatoriai vannak, mindezek összeszedetvén, a tanács elejébe bevitessék és az egész nép láttára tűzzel megégessék, hogy semmi azokban többször elő ne kerüljön. Ezen meglett békességnek megírói és ebben levő közbírák tekintetes Nemes Boronyai János Deák és Bodó Borbély György urai még többen is voltak, kiknek nevük fel vannak írva a kötéslevélben a közbíráknál.